Tele a játszótér, az esős avató ünnepség után pénteken szinte lerohanták a gyerekek a város legújabb és egyik legmodernebb parkját. A 7 millió forintból készült játszótérnek a környékbeliek örültek a legjobban. Amikor nagyon meleg volt, akkor sajnos a legtöbb játszótéren kevés a fa, nincsen árnyék, hát ez most úgy nézem, hogy meghagyták a fákat, ez jó lesz valószínű melegben is. A korábbi sivár füves területen most EU-konform játszóeszközök állnak, a gyerekek pedig egymásnak adják a képzeletbeli kilincset itt a Bánaladár úton. Itt nagyon jó játszani. Hát amikor mindig ahogyan csúszdázok, akkor úgy nagyon jó érvés. Meg amikor játszottuk Álmodóval, amit nem voltatok itt, ott a hintán, akkor igen jó volt. Nem csak játékok, ivókút is van a Modern Parkban, vagyis ha egy kicsit jobbra fordul az idő, a nyári hőségben is bármikor frissíthetik magukat az apróságok és szüleik. A park tehát mindenkinek tetszik, az adivárosiak csak attól félnek, hogy a vandálok hamar tönkreteszik majd a vadonatúj teret. Kár lenne érte, mert a napsütéses péntek délelőttön mi magunk is megtapasztalhattuk, hogy a legnépesebb lakótelepe valóban egy minden igényt kielégítő, európai színvonalú játszótérrel gazdagodott.